Akkor egy bemelegítő kérdés, amit így felírtak spontán nekem. Mennyire biztonságos jelenleg a légi közlekedés? Hogyha röviden válaszolnék, akkor azt mondhatnám, hogy nagyon. Hogyha ezt egy kicsit jobban szeretnénk kifejteni, akkor oktatások alatt ez többször elhangzik, és statisztikákkal állítólag alátámasztott, hogy a légiközlekedés a világon a második legbiztonságosabb helyváltoztatási eszköz. Elvileg az első a lift, hogyha ezt egy kategóriába tudjuk sorolni vele, de én úgy gondolom, hogy azért ennél egy kicsit összetettebb a légiközlekedés. Ha statisztikákat nézünk, akkor Európai Unióban 2025-ben nem volt halálos kimenetelő baleset, és hogyha a balesetekről beszélünk, azok, amik így a súlyos balesetek kategóriájába tartoznak, a szabályozás szerint a halálos kimenetelő súlyos személyi sérüléssel, illetve a repülőgép olyan jellegű strukturális sérülésével járó balesetek, amik hosszabb javítást igényelnek. Tehát halálos baleset Európai Unión belül vagy Európában nem történt. 2025-ben, 2024-ben, ha jól emlékszem, akkor is három fő volt érintett, 3 halálos áldozat volt. Ezen kívül nyilván történtek balesetek, hogyha világszinten nézzük. Viszont ha ismét azt nézzük, hogy hány elhunyt volt ezekben a balesetekben éves szinten, pár száz fő, ami szintén nem kevés, sajnos a nulla lenne az igazi, hogyha mindig nulla lehetne. Viszont ha összehasonlítjuk, hogy közúton csak Magyarországon 2025-ben körülbelül 500 fő halt, meg Európában 20 000, Amerikában közel 40 000, ennyi idő alatt azért azt tudjuk mondani szerintem, hogy a repülés még mindig a legbiztonságosabb közlekedési forma. Köszönöm szépen. Mit gondolnak, mennyire szigorú az iparág szabályozottsága? Esetleg Benkő urat megkérdezhetném. Hát én úgy gondolom, hogy kellőképpen szabályozott és kellőképpen szigorúan szabályozott. Nyilván ezt mutatja az is, hogy valóban nekem is az a véleményem, hogy a légiközlekedés az egyik legbiztonságosabb közlekedési forma, és köszönhető ez az erőteljes szabályozottságának is. Ugyanakkor egy tudathatásos kérdés is ez számomra, mert ügyvezetőként, amikor a szabályzókról beszélünk, meg amikor a tűzoltásról beszélünk, akkor az mindig az Excelnek a költségoszlopában jelenik csak meg, és akkor nagyokat lélegzek, hogy oké, na most ezt aztán miből, és hogyan fogjuk kigazdálkodni. Ha meg viszont fölveszem a safety sapkámat, ami már csak egy pár napig van rajtam, mert sikerült kollégát találni erre a beosztásra, akkor meg azt mondom, hogy hát bizony kellőképpen szigorúan szabályozott, azért nekem még lennének ötleteim, nem fogok nehogy itt véletlenül valaki kodifikációs vénával rendelkező itt üljön, és már elkezdjen szabályokat írni, tehát találja ki magának, hogy még mit szeretne leszabályozni, de én elég szigorúnak tartom, és kellőképpen lefedi azt a spektrumot, amit le kell fednie. Nyilván nekünk mondjuk egy kis reptérnek némiképp problémát okoz az, hogy nagyon sok minden szabály, az nem különböztetnek meg, és ez így van rendjén. Ugyanakkor az, hogy valakinek egy 8 milliós forgalomból, vagy egy pár tízezres forgalomból kell hoznia ugyanazt a szintet, az azért okoz a számunkra nehézségeket is értelemszerűen. Tehát jobban a méretekhez kellene igazítani, nyilvánvaló. Egy esetleges légiközlekedési eseményre mennyire lehet felkészülni? Mindkettőjüknek. Föl lehet, úgy gondolom, hogy föl lehet. Hát, nyilván egyrészt vannak a jogszabályban meghatározott, kötelező gyakorlatok, vannak azok a kézikönyvekben előírt eljárásrendek, amik mind azt szolgálják, hogy egyáltalán ne történjen valami, vagy ha történik valami, akkor viszont mi a teendő, és mit kell tenni ahhoz, hogy a következményeket minél nagyobb mértékben tudjuk csökkenteni, és egyébként itt ezért volt jó most ez a summit számomra nagyon, mert például az a technológia, amit itt láthattunk, például a VR technológia, bizonyos oktatási eljárások, az számomra nagyon tetszik, mert nálunk például egy kis reptéren az probléma is az, hogy alacsony a forgalom abból a szempontból,
hogy nyilván jóval kevesebb inger éri a kollégákat, és ez óhatatlanul azért a figyelemet, az odafigyelés csökkenti. Tehát amikor már órák óta nem jött repülőgép, akkor már mindenki úgy érzi, hogy itt most már mindent is lehet. És ezek a technológiák pedig lehetővé teszik azt, hogy többször tudjuk tréningezni a kollégákat, személyre szabottan tudjuk adott esetben tréningezni a kollégákat, ha megfelelő mennyiségű tananyagot töltünk föl, ráadásul még ahhoz kapcsolódóan egy kellően nagymértékű mondjuk a kérdésbank, akkor még azt is tudjuk, hogy még csak kénytelen is odafigyelni. Ideje meg azért mondom sajnos van, mert alacsony a forgalmunk, ezért sajnos van ideje. A másik probléma meg az, hogy reptéren úgy gondolom, hogy a tűzoltó, míg mondjuk egy önkormányzati vagy egy hivatásos tűzoltóságon szintén sajnos, de szinte napi gyakorlatban vannak a tűzoltók, a reptéren hál' Istennek nem. Tehát nálunk én most 2006 óta vagyok Sármelléken, és még komoly káresethez nem kellett kimenni, most kisebb futóműtörések ilyenek voltak, de olyan jellegű nagy beavatkozásra hál' Istennek nem volt szükség, viszont ez azt is jelenti, hogy nincs is meg a gyakorlat, az élő gyakorlat. Légitársasági oldalról csak így annyit szerettem volna hozzátenni, hogy ugyanazok a szabályok, amik a repülőteret is kötelezik arra, hogy gyakorlatokat tartsanak, a légitársaságoknak is előírják egyrészt, hogy legyen egy olyan terv, ami a vészhelyzeti esetek lebonyolításánál, illetve hát a forgatókönyve annak, hogy hogyan kezeljük ezeket az eseményeket. Ezeket gyakorolni kell, vannak különböző tréningek erre. Ugyanakkor nyilván a valós életben ez azért más. Amikor egy valós esemény történik, azért más, hogy tudja az ember ezt lereagálni és kezelni. De ezek a tréningek azért fel tudnak készíteni bizonyos helyzetekre, illetve adnak legalább egy keretrendszert, hogy hogyan induljunk el. Arra is szeretnék még reagálni, amit Attila mondott, hogy a kicsi repülőtér, nagy repülőtér, ugyanez igaz, kicsi légitársaság, nagy légitársaság. Biztonsági szempontból és ilyen felkészültség szempontjából sincsen különbség a között, hogy most egy 100-200-300 gépes légitársaságról, vagy egy 1-2 gépes légitársaságról beszélünk. Nyilván ez nehéz, hiszen ha történne egy olyan esemény, amikor ezt a tervet aktiválni kéne, azért az nem egy pár órás gyakorlat. És amikor egy kis szervezetről beszélünk, egy kis légitársaságról, ugye ott nyilván az emberi erőforrás is limitált. Nálunk az irodában összesen szerintem 10 pár kollega dolgozik, mindenki ki van képezve a különböző kényszerhelyzeti terv során betöltött szerepére, pozíciójára, de mondjuk azért 24 óra után elképzelhető, hogy már fáradni fog. És hogyha ez 2-3-4 napig eltart egy ilyen eseménynek a gyakorlása, vagy egyáltalán az éles eseménynek a kezelése, akkor nyilván erre a jogszabály nem ad semmiféle magyarázatot, könnyítést, hogy hogyan lehet ezt kezelni. Akkor ez is egy kezelendő problémaként merült föl. Hogyan tréningezik a beavatkozókat mentálisan, fizikálisan egy ilyen váratlan eseményre? Még ezt megelőzően a 2-vel ezelőtti téma kapcsán szeretnék reagálni, a szabályozottság kapcsán. 2024 őszében módosult a létesítményi tűzoltóságokra vonatkozó kormányrendelet, amely magában foglalja, hogy már a hazai repülőtereken is létesítményi tűzoltóságot kell üzemeltetni, működtetni, fenntartani, amely eddig azt megelőzően hiánycikk volt. Magyar jogszabályi oldalról, hát Attila segíts, elég ködösen fogalmazott, ha egyáltalán fogalmazott a jogszabályalkotó. Hát nem, tulajdonképpen egy ilyen a légüres térbe volt ebből a szempontból a repülőtéri tűzoltóság. Voltak ICAO, későbbiekben aztán EASA, aki jobbára azért az ICAO-ra mutogat ebben előírások, amiket követtünk, de úgy egyébként még az OKF is csak jött, nézegetett, nálatok így van, de jó, de nem nagyon tudott megszólítani, jogszabály hiányából nem tudott úgymond ellenőrizni, ami egyrészt egy kényelmes állapotot okozott nekünk,
A másik oldalról viszont abból a szempontból problémás volt, hogy sokkal kevesebb volt a hazai igazodási pont, illetve egy kicsit lazított, most fogalmazunk őszintén, lazította a figyelmet, mert úgy voltak vele, hogy jó, hát majd az ICAO-nak annak úgyis megfelelünk, de nem volt az a fókusz rajtunk, ami most már így viszont igen. Így van, és visszatérve ez egy óriási hiánycikk volt, amely most két szempontból is vizsgálva, mint létesítmény tűzoltóság üzemeltető, más szempontból pedig speciális repülőtéri tűzoltó oktató szervezet. Ez egy nagy megnyugvás, illetve van valamiféle irányvonal, ami mentén tudunk mi is szolgáltatni, illetve a hatóság is tud mit számon kérni. És ezen túl, ugye, amit Attila is említett, az EASA és az ICAO szabályozók továbbra is megmaradtak, úgyhogy ez a szegmens a repülőtérnek nem csak nemzetközi szinten, hanem hazai szinten is igazán szabályozott és számon kérhető. Az aktuális témára, illetve kérdésre reagálva pedig egy személyes gondolattal, tapasztalattal nyitnék. Tavaly tavasszal volt lehetőségünk a CTIF éves közgyűlésén, küldött gyűlésén részt venni, és ott amerikai tűzoltó parancsnokokkal egyeztetve, érdeklődve, hogy náluk milyen folyamatok vannak, egy olyan gondolatot vetítettek elénk, amit, ha így átgondolunk, nagyon, nagyon is valós, hogy a repülőtéri tűzoltók a szakma csúcsa, hiszen nyilván természetesen senki semmilyen más tűzoltót nem megbántva, de ugye nem csak hazai szabályozóknak kell megfelelni, hanem, ahogy előbb említettem, a nemzetközi sztenderdeknek is. És pont az ilyen, mint a CTIF és JOIF nemzetközi szervezeteknek, mint ahogy tagja a DETCA, nagyon szívesen nyitunk a nyugat felé, és nyugat felé fordítjuk mi is az arcunkat, és olyan szempontból is, olyan szemszögből veszünk részt ezeken a különböző gyűléseken, munkacsoportokon, hogy a Nyugat-Európában és a nyugati világban már bevált eljárásrendeket behozzuk, implementáljuk a magyar mentőtűzvédelembe, repülőtéri mentőtűzvédelembe, és megpróbáljuk előre mozdítani 1980-ból a hazai, vagy 90-ből, ahogy tetszik, a hazai mentő- és tűzvédelmet. Tényleg konkrétan rátérve a kérdés megválaszolására, hogy délelőtt láthattuk, a pszichikai, mentális felkészülésnek nálunk a gyakorlati sessionök első mozzanata a pszichikai mászóketrec pályában történő munkavégzés, ahol az instruktoraink felmérik, hogy valóban megfelelő állapotban vágnak neki az élőtüzes gyakorlatoknak a képzésen résztvevők. Nagyon interaktív videókat, képeket láthattuk, illetve a tisztelt résztvevők személyesen is testközelből megtapasztalhatták, hogy tényleg egyszerű technikákkal és némi furfanggal fűszerezve milyen komplex és bonyolult gyakorlatokat tudunk prezentálni, illetve ezeket nyilván kiegészítve csökkent látási viszonyokkal, füsttel telített helyiségekben, stroboszkópokkal, különböző hanghatásokkal kiegészítve olyan valós szituációkat tudunk teremteni, amelyekkel tényleg egy bekövetkezett kényszerhelyzet esetén valóban találkozhatnak a tűzoltók, és amennyire csak lehet, fel tudjuk őket készíteni ezeknek az eseményeknek a felszámolására, illetve elsődlegesen a sérült mozgatásra, a triázsolásra és a személyek, sérült utasok megmentésére. És a fizikai felkészítés az esetleg hogy zajlik? Azok leginkább a élőtüzes szimulátorokon, berendezéseken történnek. Ott is step by step haladnak a kollégák a sugárkezeléstől kezdve. Ez nyilván attól függ, hogy ezek alapképzésen résztvevő kollégák, vagy már több éves repülőtéri tapasztalattal rendelkezők, de megvannak a metodikák, ami szerint haladnak, külső tüzek, belső tüzek, légijárműbe történő behatolás, sérült mozgatás, és a képzés végére pedig komplex gyakorlatok lebonyolítására és káresemények felszámolására kerül sor.
igen kemény fizikai igénybevételnek vannak kitéve a tűzoltók, és nem csak fizikai, hanem mentális erőhatások, próbák is érik őket. Úgyhogy majd itt Lászlónak átadnám egy gondolat erejéig a szót, aki valamely egy csipetnyivel több valós tapasztalattal rendelkezik, mint én. Sok szeretettel várjuk akkor. Szeretettel köszöntök mindenkit, köszönöm az invitálást. Próbálok rövid lenni, ez nehézséget szokott nekem okozni, de figyelek az időkeretre. Sem, mert az időkeret ott van, még jók vagyunk. Köszönöm, figyelni fogok. Akkor a képzéssel kapcsolatban megosztanék én is tapasztalatot, hiszen már 10 éve dolgozunk együtt egy egész jó csapattal, és amiben szeretnénk egy kicsit hozzájárulni ehhez a biztonságnak a megteremtéséhez, hogy tényleg úgy fel tudjuk készíteni a repülőtéri mentő szolgálatnak a szakembereit, hogy biztonságosan, tudatosan és hatékonyan tudjanak majd cselekedni egy esemény során. És mi is fejlődtünk a 8-10 év alatt, én úgy gondolom, hogy elég pozitív irányba. Sok tapasztalatot tudtunk szerezni, és fölépítettünk egy olyan rendszert, ahol tényleg szétszedjük ezeket az eseményeket szeletekre, és a szükséges felkészítést biztosítjuk a tűzoltók számára, tehát tulajdonképpen egymásra építjük a folyamatot, és ez egy hosszú 3-4-5 éves periódusban tud igazán kicsúcsosodni, mert itt a komplex gyakorlatok során ugye a gépjárművezetőknek a külön feladatai, a tűzoltásvezetők, akik az irányítást végzik, a beavatkozói állomány, annyira összetett a terület, és annyi részletes tudásanyagot is követel meg magának, például a légijárművek ismerete, hiszen úgy tudunk hatékonyak lenni, ha ismerjük magát a légijárművet, hogy az milyen veszélyeket rejt, illetve mik azok a vészhelyzeti előírások, eljárások, amelyeket akár a személyzet is végrehajt egy vészhelyzet során, és együttműködést is meg kell teremteni. Így röviden ennyit, de aztán, hogyha van még szakmai, akkor nagyon szívesen köszönöm. Köszönöm szépen. Azt gondolom, hogy akkor amennyire lehetett, ezt kiveséztük. Egyértelmű, hogy akkor a légi közlekedés biztonságos, de természetesen csak a lift használatot követően. Reméljük, hogy ez így is marad, és köszönöm szépen a résztvételt.